kelnek át az európai határokon, de nem mindenki törvényes céllal. Vannak helyek, amelyek mágnesként vonzzák a bűnözőket. A spanyol, a belga, a német és az olasz hatóságok sosem unatkoznak. Kikötőket, reptereket, szárazföldi és vízi határokat védenek. Ők az európai határellenőrök, akik mindig készültségben vannak. A barcelonai az egyik legjelentősebb európai kereskedelmi kikötő, amely közel 300 célponthoz kapcsolódik mind az 5 kontinensen. A csendőrség keményen dolgozik, hogy az illegális árok se ki, se be ne jussanak. Ma 2 megrakott furgonnal van probléma, mindkettő a marokkói Tangerbe tart. De jó ég, ilyet még nem láttam. Ez meg mi? Azt vegye le onnan valahogy. A furgon szinte szétdurran az autóalkatrészektől. Ez Nissan? Nissan? Peugeot. Folytassa. A furgonba 2 kocsit zsúfoltak, darabokban. Ezek újak. Van tolóajtó? Ki kéne nyitni? Kezdjük el kipakolni. Meg kell találni a járművet azonosító számot. Ez tanúsítja a kocsi eredetiségét. Ez nem könnyű munka. Gyerünk már, ki kell üríteni. Úgy tűnik, hogy a sofőr nem lelkesedik az ötletért. Nem tudjuk kipakolni? Nem tudom. Keressen segítséget. A sofőr már is tiltakozik, fáj a keze. Nem akarja kinyitni a tolóajtót, így nem bírunk kipakolni. Nincsenek számlái. Lát számlát? Nem. Bejelentést kell majd tennie. Néhány száma azért előkerül. Adott egy augusztusi számlát, mert azt mondja, akkor kezdett fizetni. De ezen nincsenek részletek. Csak néhány alkatrész szerepel rajta, és az összeg sem stimmel. A számlán szereplő összeg meg sem közelíti a talált alkatrészek értékét. De végre előkerül egy azonosító szám. Ez egy 2018-as kocsi. És ezek új kormányok. Nézzük meg, hogy szedtek ki őket. Ezek tiszták, nincs rajtuk szám. Erről lecsiszolták az alvásszámot, így nem tudjuk beazonosítani. Ez bizonyítja, hogy ezek egy lopott kocsi alkatrészei. Ez a kocsi 2018-as. Nézzék, hogy szétszették. A barcelonai kikötőben a csendőrök megpróbálnak összerakni egy darabokra szedett kocsit, ami egyre inkább úgy tűnik, hogy lopott. Ez miből van? Egy Tiguanból. Van lökhárító, ajtó, kormánykerék és alváz. Megvan minden? Az azonosító számról kiderül, hogy lopott-e a kocsi. Ezt Franciaországból vitték el. Mi a lopott? A papír vagy a kocsi? A kocsi 4 hete lopták Franciaországban, de ez még nem minden. 5 lopott autó van a forgalomban. A csendőrök összegyűlnek beszélgetni. Ez egy bűnbanda műve. Azt tervezték, hogy utolsóként szállnak fel a kompra jegy nélkül. Akkor akarta megvenni, ha már felszállt. Észrevette, hogy megnéztük a rendszámát. Bevallotta, hogy 6 szétboltott kocsit szállít. Mind lopott. Egy Tiguan, egy Clio, egy Polo, egy Megane és egy 300-as, plusz még egy. Ahogy a furgonok kiürülnek, kezdett szállni a kép. Látszik, hogy az árat szétfeszítették. Hamarosan mindent kipakolnak, de ehhez egy nagyobb parkolóra lesz szükség. Persze, megadom őket. Jó lenne, ha ma azonosítanátok őket, hogy letudjuk. Mindent ki kell pakolnunk, mert jön valaki, aki azonosítja őket. Kezdődhet a nagy autós kirakós. Csoportosítsuk. Nézzük meg, hogy mennyi alkatrész van. Szerintem több, mint amit a fickó mond. Spanyolország a harmadik az európai autólopások tekintetében. 2017-ben 40 000 esetet jelentettek. Küldök még egy rendszámot.
Ez 3208-as. Franciaországból van, ugye? Ez egy szerencsés nap. Mikor lopták el, meg tudod nézni? Ez a második lopott kocsi. A legtöbb autólopás mögött nemzetközi bűnbandák állnak. Bár ők inkább luxus kocsikra utaznak. Jézusom! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 motor. Franciaországból van, ugye? Ez a második lopott kocsi. A hatalmas barcelonai kikötőben a csendőrök több autó maradványait szedik ki egy furgonból, amely már majdnem elindult Marokkóba. 5-6-7 motor. Az ajtó, ami nem nyílt ki, belülről volt rögzítve egy szíjjal. 7 vadonatúj motort találtunk. Golf Tango 1-7. Októberben lopták el a kocsit. Victor Foxtrot 3. Még egy Peugeot. Az egyiket egy, a másikat 2 hónapja lopták. Most össze kell rakni a kirakóst. Ezeknek a bandáknak titkos műhelyeik vannak. Ott szedik szét a lopott kocsikat. Az alvázakon van egy azonosító, de azt is megsemmisítik. Ez egy Peugeot. Az utolsó motor. WWZZZ. Augusztusban lopták el. A sofőr 4 hónapja már járt a kikötőben, valószínűleg akkor is lopott alkatrészeket vitt. Otthon rakják őket össze. És a végösszeg 12 lopott kocsi, 7 lopott motor és egy lebukott csempész. Ezt olyan 100 000 euróért adta volna tovább Marokkóba. A férfit orgazdaság miatt 2 év börtönre is ítélhetik. Jöjjön csak ide. Találtunk 6-7 lopott motor, és az összes jármű is lopott. Ezért orgazdaság miatt letartóztatjuk magát. Mivel nem tudjuk, hogy ő lopta a kocsikat, csak orgazdasággal vádolhatjuk meg. A kikötői hatóságok felveszik a kapcsolatot a járművek tulajdonosaival, és visszajuttatják őket hozzájuk, már ha akarják még őket, vagyis a darabjaikat.